hogy mi a szótag? Mit nevezünk szótagnak? A szó kisebb részekből, szótagokból épül fel. A szótag magja a magánhangzó. Minden szó annyi szótagból áll, ahány magánhangzó van benne. A magánhangzó önmagában is alkothat szótagot. Ha két magánhangzó között egy mássalhangzó van, azt átvisszük az új szótag elejére. Ha két magánhangzó között két vagy több mássalhangzó van, akkor egyet, az utolsót mindig átvisszük az új szótag elejére. Az összetett szavaknál ügyelnünk kell az összetétel elemeinek a megtartására. Ha az írást például helyszűke miatt megszakítjuk, akkor elválasztásról beszélünk. Elválasztáskor a szótagolás szabályai szerint járunk el. Köszönöm a figyelmeteket, legközelebb folytatjuk. Created using Powtoon.